Sziasztok! A mai videóban egy inkább tech videót szeretnénk nektek megmutatni, úgyhogy ha kíváncsiak vagytok, akkor tartsatok velünk. Az első kérdés, hogy pirosító, vagy inkább bronzosító? Szóval vagy csak pirosító, vagy csak bronzosító? Szerintem pirosítom, mert hogyha van rajtad alapozó, akkor végül is, akkor mégiscsak ne csak barna színe legyen az arcodnak, hanem úgy, mert a barna az úgy olyan de hogy a piros az meg úgy élénkíti az egész arcodat. Ja. Természetesen. Szájfény vagy rúzs? Szerintem rúzs. Szerintem is, mert a rúzs az igaz, hogy fog, de hogyha enyhébb árnyalat... Meg be tudod mattítani. Igen, mert a szájfény viszont nagyon ragadós, hogyha például egy randira mész. Szemhétus vagy szempillaspirál? Tus. Spirál. Én annálkül nem tudok el. Alapozó vagy korrektor? Korrektor. Alapozó, mert az alapozó végül is mindenedet elfedi, de a korrektor meg nem feltétlenül olyan erős. Nem baj. Nekem az alapozó. Semleges vagy színes szemhéjpúder? Szemhéjpúder. Semleges. Szerintem. Mondjuk attól függ milyen színű. Szóval de amúgy, hogyha menni. vannak ezek a color tattoo, abból például van a pingold árnyalat, az egy tök természetes. Ilyen... Jó, az igaz, hogy nem szemhéjpúder. De szerintem akkor is én inkább arra szavazok. Nyomott vagy porállagú szemhéjpúder? Hogy milyen? Nyomott vagy porállagú szemhéjpúder? Por. Csak szerintem inkább, nem? Aha, ja. Ecsetek vagy szivacsok? Ecsetek. Ecsetek. Mert a szívecsel végül is csak az alapozót tudod felvinni, hogyha úgy nézzük. De a ecsettel meg mindent. Most ez ilyen körmök lesz. Hosszú vagy rövid köröm? Hosszú. Igen. Hosszú. Mű vagy természetes? Hát... Attól függ, hogy mi számít műnek. Hát, mert például az is mű akkor, hogyha úgy van, akkor végül is úgy is látjuk, hogy a mű az is, hogyha lekörömlakozod, de hogyha tényleg az épített műkörömre gondolsz, akkor inkább a természetes, mert a műköröm az néha még betegséget is okozhat. Igen. Természetes. Világos vagy sötét? Köröm. De mi? Ja, Köröm. Sötét. Sötét. Még attól függ, hogy mi Hogy lesz. mondjuk Igen. inkább világos, mert hogyha természetes akarok maradni mondjuk a suliba, akkor inkább természetesen, ugye az a világosabb, úgyhogy én világos. Virággal vagy virág nélkül? Körmön? Igen. Én szeretem a virágokat mondjuk. Ja, akkor virággal. Test. Parfüm vagy testpermet? Parfüm, mert a parfüm az tartósabb. Igen. Testápoló tej vagy vaj? Az változó egyébként. Van amikor az, van amikor ez. Tusfürdő vagy szappan? Tusfürdő. Tusfürdő. A szappan kiszorítja a bőröm, és ezért így nem. Meg a szappan az nem olyan jó illatú általában, mint a tusfürdő. Vagy hát lehet, de hogy nem tudom. Divat. Farmer vagy melegítő? Farmer. Farmer. Hosszú... Mondjuk a melegítőben jobban lehet érezni magam. Én melegítő. Én abban járok általában. Én farmer. Hosszú új vagy rövid új? Hosszú. Hosszú. Igaz, rövid újban vagyok, de hosszúnál. Ruhák vagy szoknyák? Szoknya. Szoknya. Azt nem bírom, hogyha nem tudom levenni a felső részét. Tehát, hogyha például úgy vagytok, hogy otthon vagytok, és akkor most csak így le akarjátok venni a pólótokat, akkor... Hát csak úgy random mindenki csak le akarja venni a pólót. Én nem. Ja, én is a szoknya. Csíkos vagy sima? Attól függ, hogy mihez akarod felvenni. Vagy hogy bucibb vagy vékonyabb, szóval. Nem tudom. Attól függ, milyen de amúgy csíkos, nekem attól függően. is függ, hogy milyen kedvem van. Igen. Meg az öltözék, hogyha felveszel egy kék farmert, egy fekete-fehér csíkossal, az úgy tök jól néz ki amúgy. De az is alaptól függ egyébként. Papucs vagy szandál? Attól függ, milyen szandálra gondolunk. Szóval, ha szandál alatt sarut értünk, akkor inkább a szandál. Nekem. Igen, nekem is. Mert a papucs az úgy idegesítő, hogyha úgy futsz az ebrán, és akkor a így elviszi magával. Sál vagy sapka? Sál. A sál a mindenem. Nem, attól függ milyen. Inkább
Mondjuk én inkább sem. Nem tudom, nekem nekem van azt az a mondom. sapka kesztyű sálam, és akkor az úgy, nem tudom. Nem tudom, de hogyha külön vesszük, akkor én inkább a Nekem inkább a sállat. sapka. Nekem a sál. Szegecsek vagy lógós fülbevaló? Szegecs. Szegecs. Nyaklánc vagy karkötő? Karkötő. Igen, karkötő. Nyaklánc az akad. Magas sarkú vagy lapos talpú? Attól függ. Én szeretem a magas sarkot, de úgy érte, de teli talpú. Tehát Ja. ünnepségekhez a magas sarkot, de Úgy egy alapból hétköznapokra lapos, kényelmesebb a lapos. igen. De annak is azért legyen egy kis mérete, mert hogyha teljesen Igen. az úgy, igen, olyan köztes. Cowboy csizma vagy lovagló csizma? Lovagló Lovagló. csizma. Az menő. Igen. Az jó. Jackie vagy kapucnis pulcsi? Ó, Kapucnis pulcsi. nekem az változom, mert hogyha azt nézzük, hogy hogyha, hát igazából az is a kedvemtől függ, meg az időjárástól. Tehát az nem lehet mindig Igen, állandó, amúgy. mert az időjárástól függ, hogy most hogy fölveszel tavasszal egy pulcsit, csak úgy random, meg hogyha fölveszel egy széljackit Igen. például, tehát hogy ez ilyen. De nem tudom. Nem mindegy, nekem mindkettő. Haj. Göndör vagy egyenes? Egyenes. Göndör. Én mostanság szeretem, hogyha göndör, de... Ja, göndör. Konty vagy lófarok? Konty. Konty, igen, konty. Mondjuk attól függ, mert nekünk versenyen kontynak kell lenni, akkor az úgy jó, de amúgy a lófarok is jó. Nem tudom, nekem azért a konty, mert úgy jobban áll nekem a Hullámcsat vagy lepkecsat? Hullámcsat. Szerintem is. Aha, hullámcsat. Hajlak vagy hajzselé? Hajlak. Hajlak. Hosszú vagy rövid? Hosszú. Hosszú, Bár- hát igaz, már rövid hajam van, de Nekem, hosszú, szóval én most nekem a rövid növeztem. az jobban hát. És nekem eddig ért, szóval már tök sokat. Nekem a rövid az jobban állt, úgy vettem észre, meg a körülöttem lévők is. Hogy a rövid az jobban áll. Világos vagy sötét? Sötét. Világos. Nekem a világos álljon, mert így is kiszőkítettük valamennyire. Oldalfufru vagy telifufru? Úristen, egyik se. Fú. Inkább az oldal. Oldal, Igen, mert nekem az van neked is eleve. az van. Fenn vagy len? Ezt hogy érti? Nem tudom. Ja, nekem fönn, mert szerintem az, hogy föl van tűzve, vagy Jaj. ki van engedve. Nekem fönn, mert úgy jobban áll a Nekem, szemüveg. én nem tudom összefogni még, mert még túl rövid szegénykém, de ha olyan hosszú lesz, akkor tudja össze lesz fogva. Ja. Random. Eső vagy napsütés? Napsütés. Napsütés. Nyár vagy tél? Nyár. Nyár. Ősz De- vagy de tavasz? amúgy az Tavasz. Ja. Csoki vagy vanília? Vanília. Nekem, nem tudom, mert amúgy csokiban van egy csomó, ami nagyon finom, de van olyan, ami kevésbé. Viszont a vanília az egyízű, úgyhogy a vanília, mert az soha nem rossz. Kelet vagy nyugat? De ezt hogy érti amúgy? Nem tudom, de legyen nyugat. Nem tudom. Várjál, hát úgy van, hogy keletről nem keleten van a meleg, és nyugaton a hideg. Igen. Akkor kelet. Akkor kelet. Hát, hogyha amit mondtam az igaz, akkor kelet. Igen. Ennyi volt ez a videó. Köszi, hogy megnéztétek. És ha tetszett, lájkoljátok és iratkozzatok fel. Most csináltunk új Facebook oldalt, szóval lent lesz a leírásban. A linkje. Igen. Úgyhogy, hogyha bármilyen, és hogyha szeretnétek kérdezfelelek videót, vagy ilyen tag videókat, akkor kérdezzetek, és akkor csinálunk. Igen. Askfm-ünk nincs, de majd lesz. Igen, csinálni fogunk, szóval. Sziasztok! De ha írtok kommentet, arra is válaszolunk. Sziasztok!